Az Érted szociális projekt, vagy hosszabb nevén stratégiai partnerség a szociális érzékenység fejlesztésért egy korábbi középiskolásoknak szóló projektből, bentlakásos egyhetes program sorozatból alakult ki. Ebben a projektben középiskolás diákokkal foglalkoztunk, évente 25-30 diákot tudtunk megszólítani, és bevonni őket abba, hogy a környezetünk társadalmi kérdéseiről, szociális problémáiról közösen gondolkozzunk, és ennek a projektnek a nyomán született meg az az ötlet, hogy mi lenne, ha évente nem csak 20-25 diákot tudnánk megszólítani, hanem akár ennek a tripláját, négyszeresét, ötszörösét. Innen jött az ötlet, hogy középiskolás tanárokat vonjunk be egy következő projektbe, őket szólítsuk meg, és így született meg az Érted elnevezésű szociális érzékenyítő projekt. Alapvetően a Szegedi Katolikus Háznak fontos érdeke volt, hogy a szociális érzékenység növelése az minél jobban terjedjen, és úgy gondoltuk, hogy ez a folyamat az Európai Unió támogatásával megvalósulhat, és igazából sikerre az vitte, hogy itt több ország, több szervezet vett benne részt, és mi, mint vezető partner irányítottuk a projektet. Kidolgoztunk egy 30 órás továbbképzést, és a projektben megvalósítottuk ennek a teszt alkalmát, hogy még az akkreditálás előtt fény derüljön azokra a kérdésekre, ahol módosítani vagy javítani kell ezen a kigondolt képzésen. Nálunk fontos az is, hogy középiskolai tanároknak tananyagot fejlesszünk, és ezt a tananyagot akkreditáltassuk, tehát a nemzeti oktatási rendszerbe bekerüljön, és később képzéseket tudjunk ez a tananyag alapján szervezni, amelyre középiskolai tanárokat tudunk meghívni. A képzésen 15 pedagógus kolléga vett részt, akik építő kritikájukkal és konstruktív jelenlétükkel nagyban hozzájárultak ennek a képzésnek a kifejlesztéséhez és a véglegesítéséhez. Hát a projektbe úgy kerültem, hogy egy hitoktató vagyok, és hát személyesen ismertük egymást a képzés szervezőivel, ők ismertek engem, mint hitoktatót, én ismertem őket így a katolikus ház kapcsán. Az Érted projektbe gyakorló pedagógusként kerültem be, és az volt a feladatom, hogy próbáljak ki módszereket a gyerekekkel, vegyek részt a képzésben, és az ötletekkel, tanácsokkal segítsem. Nekem egyáltalán nem volt képem arról, hogy szociális érzékenyítés kapcsán mit lehet vinni a gyerekekhez, és mit nem. Nagyon jó volt, hogy itt a képzés során több olyan pedagógus társal találkoztam, akik már próbálkoztak ezzel valamilyen formában. Nagyon fontos volt felismernem azt, hogy a gyerekek felé az értő figyelem, mint készség, az nagyon fontos abban, hogy megértsük, hogy ők miért és hogyan viszonyulnak a dolgokhoz. És igazából nagy felismerés volt az, hogy csak meg kell őket hallgatni. Azt láttam, hogy nagyon egyszerű dolgokkal lehet ezt az érzékenyítést megoldani, tehát nem muszáj, nem tudom, óriás beruházásokat tenni azért, hogy ezt közelebb vigyem az egészséges gyerekekhez, hanem nagyon, nagyon egyszerű módon is közelebb tudom hozni nekik ezt a világot. Szintén fontos volt az, hogy itt egymást megismerve gyakorlatilag olyan kapcsolatokat tudtunk kialakítani, amelyeket később kihasználhatunk. Megismertünk szociális munkásokat, megismertünk fogyatékkal élő embereket, akik bevonásával a diákokat is jobban tudjuk érzékenyíteni. Szociális munkásként hajléktalanokkal foglalkozom. Nyilván 20 év alatt már annyi tapasztalat összegyűlt, hogy mi az, amivel tudom őket igazán integrálni, mi a munkámnak a lényege, és mi az, ami hatékony. Nagyon fontos az, hogy ne szegregáltan foglalkozzunk velük, hanem nyilván
nyissunk a társadalom felé, illetve a fiatalokkal, a társadalom több rétegével tudjonnak kapcsolódni, és így ezekbe a programokba nyilván nagy lelkesedéssel tudtam őket bevonni. Ketten vagyunk trénerek, és hát gyakorlatilag az egész programot próbáltuk minél színesebben összeállítani, és hát a tanároknak ezt bemutatni olyan formában, egyrészt megismertetni a sérültséget, megismertetni a projektet, és megismertetni azt, hogy ők hogyan tudják ezt előadni a gyerekeknek, valamint az egészet úgy felépíteni, hogy gyakorlatias legyen. Tehát, hogy nagyon-nagyon sok játékkal, nagyon sok filmmel, tapasztalati szakértők bevonásával, ahol maga tanárok is találkoztak a sérült élethelyzetekkel. Tanultam konkrét módszereket, konkrét játékokat, azt, hogy bizonyos játékokat hogy lehet kapcsolni ehhez a témához. Kaptam útmutatót arra, hogy hogyan tudok felépíteni akár több alkalmat is ezzel a témával kapcsolatban, és nem tudom, akár nem csak foglalkozást vagy játékot, hanem filmet, kérdéseket, vázlatokat is kaptam. A gyerekek ezáltal, hogyha megismernek minket játékos formájába, akkor közelebb tudnak kerülni hozzánk, jobban meg tudnak érteni, könnyebben fognak tudni segíteni, és teljesen természetessé tud válni az, hogy igen, az élet az olyan, hogy nem vagyunk egyformák, valaki valamitől mindig másabb. Az élőkönyvtár az egy eléggé komplikált, illetve egy ilyen bonyolult csoport, illetve az olvasó számára ugye ez egy program nyilván. A meghirdetett élőkönyvtároknak a lényege ugyanaz, mint egy rendes kölcsönzési folyamatban a könyvtárban, tehát megjelenik az olvasó, és a kiválasztott cím alapján kiválaszt a könyvet, amit szeretne olvasni. Itt nyilván nem egy papír alapú materiális könyvet fog kézbe kapni, amit át tud olvasni, hanem egy személyt kap az életével, az élettörténetével, nyilván olyan embereket, olyan hajléktalanokat, illetve hátrányos helyzetű embereket szoktunk elvinni ilyenekre, akik fel lettek arra készítve, hogy tulajdonképpen a mélységeket, de a magasságokat is be tudják mutatni az életükben, illetve az erőt át tudják adni az olvasó számára ezeknek a fiataloknak. És így ezen nagy segítség mind az olvasó számára, egy csomó hasonló kapcsolódási pontot lát az életében, a hajléktalannal kapcsolatban, illetve az egyéb könyvvel kapcsolatban, és így tudják egymást segíteni. Ez így sokkal könnyebb neki a kilépés, az integráció a hajléktalanomnak is. Két nagyon-nagyon fontos dolog van. Az egyik az, hogyha egy tréninget úgy állítasz fel, hogy az minél színesebb legyen, minél interaktívabb legyen, akkor fel tudnak szabadulni az emberek. Az, hogyha partnerként kezeled a tanárokat, és nem úgy, hogy te egy tréner vagy ő egy kliens, akkor az nehezíti. Tehát, hogy nagyon fontos, hogy partnerként tud minél jobban kezelni, mert annál jobban tud kinyílni, annál felszabadultabb tud lenni, és azt gondolom, hogy már a második nap ez nagyon nagy látszatja volt abban, hogy igen, itt nem kell feszültnek lenni, igen, itt egy olyasmi dolog történik, ami kifejezetten nekik szól, és hogy erre nagyon nagy szükség van. Én azt gondolom, hogy nagyon sokat változtak, olyan értelemben, hogy ebbe a projektben, hogyha részt vesznek, akkor ez mindenképpen nekik az előnyükre válik. A projektben a tréning kifejlesztése mellett még egy nagyon fontos eredményt sikerült elérni. A résztvevő 6 partnerszervezet volt, partnerszervezet Szlovákiából, Romániából, Szlovéniából, Németországból, és végül a Szegedi Katolikus Ház, mint vezető partner. Social Academy took part in this project because our mission is to develop active citizenship and social responsibility.
And we know that school system is very important when we speak about civic education. And this project works with teachers, and it's really important that teachers develop their own social responsibility and social awareness to be able to transfer this also to students. A mi iskolánkban úgy gondolom, hogy kimondottan nagy hangsúlyt fektetünk a közösségépítésre. Úgy tartjuk, hogy nagyon fontos, hogy a diákjaink szociális szempontból érzékeny felnőttekké váljanak. Nagy hangsúlyt fektetünk az önismeretre, az önkéntességre, a pályaorientációba, próbáljuk ezeket beépíteni. Úgyhogy ilyen formában úgy gondolom, hogy a téma is nagyon izgalmas volt. Újonc kerültem ebbe a projektbe, mint kezdőtanár, és egy első 2 hónapban megkértek, hogy reprezentáljam az iskolánkat, felvidéki iskolánkat ebben a projektben, és nagyon nagy szeretettel és szívesen vállaltam, mivel tudtam, hogy ez egy nagyon jó dolog lesz. First, I remember we were on the field doing some research from our laboratory in Angers. We were in Romania and we met Barnabas. He was in the same place in the same time with other projects, and we were discussing about what they are doing, what we are doing. We noticed they have a lot of projects. They noticed we have also projects in the same area they are working on. So we just discussed, and few weeks after, Barnabas called us and proposed us to join this project. Now, of course, when we heard about the idea, about the goal of the project, we noticed that we already did research in this field, especially in social consciousness, in social economy, and in volunteering. So, of course, we were very motivated to act more than to research from far distance. The part which Social Academy took in this project was first to cooperate with partnership in developing all the main ideas of the project, then to develop some videos, concretely cartoons, and to develop a documentary which will promote the ideas of project, and also to participate in the training sessions. During the project we have produced 6 cartoons under the common brand called Ferdo and Frank. Ferdo is a ship, a black ship, which symbolizes citizen, but not a totally ordinary citizen. Through him being black, we wanted to stress that he is different, that he has something, some differences according to other ships, but also has something to contribute to the common good. And he is always asking questions to Frank, who is his shepherd, and Frank tries to answer him. And the questions are more or less about the civic engagement, civic social participation and stuff like that. We provided a part of the intellectual output. Especially we conducted surveys and interviews among youngsters in Timișoara, in Szeged and in Comano. So we asked a bit more than 900 youngsters about different dimensions in their young life. We asked especially the social consciousness topics. We focused on volunteering, we focused on their social integration. So we were able to provide an input which was used after by other colleagues in the project. Ebben a projektben hát több feladatunk is volt. Egyrészt részt vettünk abba a kutatásba, amit a Franciaországi Egyetem vezetett. A mi feladatunk volt megszervezni itt a helyi kutatást. Valóban sikerült román nyelvű, szerb nyelvű, német nyelvű és magyar nyelvű diákokat is a mintába bevenni, megszervezni. Azt csináltuk kolléganőmmel, Dalida Orcsolyával, hogy fordítottuk a problémakatalógust, aktívan részt vettünk a képzéseken is, a trénerek képzésében is. Sikeresen elvégeztük, mint az összes többi kollégánk,
És végül is a brainstormingokon is ötleteket gyűjtöttünk, közösen a többiekkel szedtük össze a gondolatainkat, hogy működhetne ez a program még jobban. Majd 2 olyan másik feladatba vettünk részt, ahol mi voltunk a szakmai irányítók is. Egyrészt a problémakatalógus, a másik nagyon fontos feladat pedig a problémakatalógusra a válaszkatalógusnak a megszerkesztése, ami már összegyűjti egyrészt azokat a válaszokat, amiket a projekt során találtunk. A problémakatalógus az egy összegzése végül is a projektnek, amiben le van írva, hogy mi mivel is foglalkozunk, miért foglalkozunk azzal az adott problémával, társadalmi problémával, ugye ez egy érzékenyítő program, és mi a lényege ennek a projektnek, miért vagyunk mi, miért jöttünk össze, és miért csináljuk ezt az egészet. Our analysis wanted to stress also on the difficulties and problems the youngsters are facing in this area. We noticed that many youngsters have health problems. Many of them are thinking to live their life abroad. Many of them doesn't feel integrated in their community. Many of them present different financial and skill issues. So this problem catalog stress about the diversity of the dimensions of the problems of youngsters in this part of Europe. Az Érted projektben eljutottunk odáig, hogy van egy 30 órás pedagógus továbbképzésünk, amit államileg akkreditált képzésként valósítottunk meg, és az akkreditáció megszerzése után, ami 2018. augusztusban lesz esedékes, szeretnénk tovább folytatni a közös munkát a projektpartnerekkel, hiszen részükről is igény van arra, hogy ilyen tréningeket megvalósítsanak. A további munka abból fog állni, hogy egyrészt a projektpartnerek is szeretnék a tréningeket a számukra alkalmazható formában megvalósítani, illetve szeretnénk a továbbiakban is együttműködni egy stratégiai partnerség keretében partnereinkkel, ahol különböző tapasztalati tanulási módszertanokat fejlesztenénk ki, vagy dolgoznánk át a szociális érzékenység területére. Például az ebben a projektben kipróbált modellórát, vagy a már jól ismert élőkönyvtár módszert szeretnénk középiskolás diákok számára alkalmazhatóvá és tematikusan felépített sorozatban megvalósíthatóvá tenni. Szerintem hasznos ez a program, amit csinálunk kollégákkal, partnerekkel, mert úgy veszem észre, hogy nálunk Felvidéken kevesen tudják, hogy mi az a szociális érzékenység, kevesen hallottak a témáról, még kevesebben vonják bele magukat ezekbe a dolgokba, akár önkéntességről beszéljünk, akár bármilyen szociális munkáról. Megtapasztaltuk, hogy milyen egy ilyen nemzetközi tímnek a tagjai lenni. Ugye érdekes tapasztalat volt más országok civil szervezeteinek, képzési központjainak vagy iskoláinak a munkát megismerni. Ez mindenképpen a kollégák és ugye az intézményben dolgozó kollégák látáskörét, látókörét szélesítette, másfajta rálátást biztosított. I think it will put a brick next to many other bricks developed especially by NGOs and by people involved and concerned by these thematics. I think at least people which were in contact directly with the responsible of this project get a lot of I won't say competency, but at least awareness. It is quite difficult to cultivate awarenesses of people and of course also of teachers. And we believe that if we change the awareness of teachers and their attitude towards social issues, it will be 20 or 50 or 100 times multiplied also to pupils. And I would be very happy if the goal of the project raised the awareness of them concerning the information they use, concerning the volunteering they do, concerning the competences they develop, especially now in troubled times of Europe when youngster has difficulties
to choose a career, to choose a place to live, to choose a community to integrate in.